Lesz most idén, vagy ezen a héten a naptimingben nagyon érdekes Mazda 3-as. De ne. Meg egy Camaro. Sziasztok, velük azért nagyon nehéz. Támogatónk a Makma. Támogatónk a Model és Hobby, a Model Autóbázis. Sziasztok, itt vagyunk megint, újra elkezdem. Hoztunk nektek egy olyan Chevy Camarót, ami azért különleges autó számunkra, mert hogy ezzel kezdtük 2012-ben. Egy sárgával. Itt egy sárgával, hát nem ezzel, de egy pontosan ugyanilyennel. Akkor még jó ötletnek tűnt. Az első megvan, 50,994 ezreddel beállítottuk az alapidőt, Vida János az első eredmény teljesítője, Chevrolet Camaro SS. Igen. A három fiatal akkor még nem sejtette. No, mindegy. 12. 12, és lesz ellen egy remek jó új Mazda 3-as, amit majd Jani bemutat, de a Camaróval fogunk kezdeni, amin kipufogó rendszer van, egy Rémusz rendszer, meg ültetés, de egyébként a 6.2 V8, a tulaj szerint egy olyan 415 lóerő körülbelül, amit tud, nyilván ezt tudjuk, hogy hátsó kerékhajtáson, és úgy engedte ide az autót, hogy egy kérése van, 50 alá valahogy. Tehát igazániból ne gyertek ki addig, amíg egy körben nincs meg az 50 alatt. Az utalást intézte, vagy? Számlaszámot még nem mondtam meg neki, de majd itt néz a kamera mögött, úgyhogy örülök, hogy vicces vagy. Ugye? Nem azon múlik. Na, most, hogy te tudod csak, hogy a kocsi mit És tud. egyébként elmondtam. Ja, Ja. 415 Ennyi. lóerő. Igen, hát milyen adatot szeretnél volna? Rémusz Automata. kipufogó, Automata. 6.2 V8, mit fehér. Igen. Automata. Ültetés, kapcsolni ültetés a- mondjuk már láttam volna, mert... Ki lehet kapcsolni a kipörgésgátlót. És mentetek ilyennel. És a- 2012-ben. Fantasztikus, tényleg a legjobb, amit valaha vezettem. Miért nem hiszük ezt el? Hát mert láttátok már milyen autókba ültem, lehet, hogy azért. Megnézzük, gyorsabbak vagyunk-e, mint 7 éve. Hát Ez- na, az ez szép. ültetés, meg a kipufogó ére annyit, hogy Igen. menni Nézzük meg. fog, menni fog. Mennyiért? Menni fog és mennyiért? Menjek én, vagy te akarsz? Mennyiért? Menjek. Menjek. 7 éve kikezdte, én már nem emlékszem. Hát, Azt nem tudom. Azt én se. De arra ne fogjuk rá, hogy már mentünk vele. 7 éve. Hát miért? Mentetek. Így írt nekem, hogy azért különleges, mert ugyanilyennek kezdtük a lap timingot itt. Azt és a tényleg. mindenit, és igaza van. És igaza van. A sárga A tesztautóval. sárga tesztautó. Bizony. Úristen, 7 éve. Hát azért az nem ma volt. És azt is elárulta a tulaj, hogy őszre, nem, nyárra lesz neki új C7-es Corvette Z06, Hoppá, hoppá. és hogy azt is szeretné hozni. Kérdeztem tőle, hogy melyik gyógyszerét nem vette be reggel, de Most lecsekkolja, hogy körbe találunk-e. most megnézi, hogy még oda merje azt majd adni, de már felajánlotta, hogy már elbukta a partit, mert én már fogom csesztetni érte, hogy te azt ígérted, hogy hozod. Na arra nagyon kíváncsi leszek Arra én is. Az egy nagyon jó kocsi, és annak nagyon jó egyensúlya van, azt mondják még az európai igen. profi Ugye az sofőrök is. tranzakció, hátul Igen. van a váltó, jó a súly. De most a Camaróra vagyunk De most a kíváncsiak. Camaróra vagyunk kíváncsiak, abszolút. Hát Engem, ha kérdezel, ugye volt az a 707 lóerős az a, szörnyetek. igen, megkeresem én azt az autót is. 49,969, tehát majdnem 50 másodperc. Én azt belőném célnak. Mit szólsz hozzá? Jó. És az első idő az 50,994 volt. Hú, akkor az már majdnem 51. Igen, 1 másodperc van akkor a Hellcat és a 2012-es első Camaro időnk között. Próbáljuk meg. Az ültetés, meg Az- hogy ilyen az kis sokat, agresszív, az igen. még akár jó is lehet nektek, hogy nem fog dülöngélni. Igen, elvileg jó gumik vannak rajta, minden. Na, nézzük, figyelj. nézzük. Nem volt rossz automata rajthoz képest, picit elforgott. Kis gázra is elforog, De- nyomaték az van, Igen. tehát LS motor. Igen, hát lassú kanyarokban megtorpan, de egyébként a mozgása, meg a dülöngélése az nem néz ki rossz. Tudod, mit kéne majd még megnézni? Nem most Igen. figyeljük majd a új Mustang időt. Az új Mustang, azt tudod, az nagyon-nagyon Az belerúgott a jó, az jót 48-ba. ment, az jót ment.
közben, hogy nézem ott a sikánon, azért kicsit átpattogott. Átpattogott? Hát átugrott, de nagyon le van ültetve ez az autó, sokkal mélyebben van, mint szériában. Közben megnéztem neked, hogy az új Mustang az meg 47.9, tehát gyakorlatilag mindenki 9-ben van, csak van 47.9, 49.9 és 50. Azért 47.9-et nem merném, de... Nem, de egyébként az, hogyha a Hellcatet tudnánk birizgálni, a 49.9-et, az a tulajnak is jót tenne, meg az én lelkemnek is. A tulajja semmi baj nem volt, csak az volt a gond az a 707 lóerős Hellcattel, hogy egyetlen egyszer nem adtam padlógázt, mert lehetetlen. Mert lehetetlen volt, igen. Tehát és ezt nagyon sok ilyen amerikai autófan néző nem értette meg, hogy... Nem tudok, hát keresztbe áll az autó. A múlt heti 750 lóerős M5-ösnek tudok padlógázt adni, mert átviszi az ultra. Időmérés. Első kör 49,743 ezer. Teljes idő 1 perc 33,643 ezred. Az teljesen 1 perc 33,643 ezred. Meggyalázta a Stingert egy 3/10-del 2 körön. Úgy látom, a akaratunkon kívül a Stinger személyébe új mumus született. Nem is így fogalmaznék, de attól az autótól mi sokkal többet vártunk. Valahogy igen. És nem sikerült neki még bizonyítania, és sajnos kétszer adtunk már lehetőséget. Igen. És másodikra úgy kaptuk meg, hogy pedig tényleg. És az importőr oldalról sem mondhatok semmi rosszat, mert a lehető legjobban adták oda az autót, igen. Valahogy az nem János, nagyon-nagyon boldogá tetted a tulajt. Nagyon jó. Mert hogy 49.743, ami azt jelenti, hogy 2 tizeddel alul tudtad múlni pozitív irányban a Hellcat idejét, és igazándiból ugye 1,2 másodperccel mentél gyorsabbat, mint 2012-ben egy körön. És a 2 körös idő viszont 2 tizeddel gyorsabb, mint a Stinger például. Tehát arra azt gondolom, hogy az sem olyan rossz. 7 évente 1,2 gyorsulunk, akkor nyugdíjas korunkra nagyon magányos 70-80 évesen nagyon jó körök. Ha belegondolsz, a TCR-t is tavaly, a VTCR-t Zárkini nyerte, lehet, hogy azért. Így. 50x 56 évesen. Hát akkor előttünk a jövő. Előttetek a jövő még mindig. Innen üzenjük Mielis Norbinak, hogy 7 év múlva lehet világbajnok leszel. Milyen volt? Egyébként remélem hamarabb lesz Norbi világbajnok. Alapvetően tök jó ez a keményítés, de például pont itt a második kör elején ez az első autó, aminél ilyen nagyon kellemetlen már összeül. Tehát a ráskódástól. Azt a sikánnál láttam, hogy úgy átpattogott az és egészen. ott is ugye nem vágtam akkorát, hogy az én ültetettekkel nem szeretek annyira felmenni, de ott is ilyen nagyon furcsán mozog már. Tehát olyan kellemetlenül jön le a sikánokról, meg a magasrázókról, itt nincs is magasrázó, de mégis olyan nem annyira jó érzés. A kanyarban jó, mikor nem mész semmire, de amikor felmész dolgokra, akkor már nem annyira jó. Alapvetően a másik, ami eszembe jutott, hogy valószínűleg ez egy sokkal jobb autó megvezethető lenne, csak annyira csúszkálsz az ülésbe, hogy egy rész az energiádnak azzal telik el, hogy ezt így összekombináld. Igen. És gyakorlatilag ugyanennyire tart az ülés, ami bent van. A legnagyobb tuning egy sportülés lenne bele. Meg azzal bénáztam itt, hogy direkt a melegítő körre csak a kipörgősgátlót kapcsoltam ki. Ugye megnéztem, hogy hol korrigáltok, ha már megfogja, akkor ESP-t kell. És nagyon nehezen tudtam kikapcsolni, hiába nyomtam a gombot, ez ideig nem csinált semmit, aztán újra, és akkor másodikra megcsináltam. De most kikapcsolva marad. Most úgy hagytam neki, úgyhogy lehet vele driftelni, de nem az a terv, hanem hogy még... Most akkor... Meg manuálba mentem vele, úgyhogy... A terv az, hogy még... A rajt az jó volt, igen, az szép. meg hamarabb, egyszer beletorpant, hamarabb húz rá a fokozatot, mert azért lassabban vált bele. Jó. Azt néztük, hogy a rajt nagyon-nagyon kellemes volt. Tehát nagyon szépen megindult. Abszolút. Úgyhogy figyelj, ez egy számomra egy nagyon-nagyon jó időnek számít. Tehát amit szerettünk volna, azt meghoztad. Szerintem hasznára vált, amit csináltak vele. Vizelli VFTS-e, 2015-ös Typer, 370Z tuning, driftes MX-5, hát pont azt a Golf R. Azt a kicsit furcsa amerikás billegést kiölte ez az ültetés. Amit mindig szittok. Igen. Meg hát látszik a különbség, hogyha 1,2-t tudtatok adni az akkor vadonatúj autónak. Igen. Valószínűleg a melegítőkör nagyon kellett, mert hideg hátsó gumikkal nem lett volna ez olyan jó. Azt is akartam mondani, hogy a célra forduló kanyarodban látszott az, hogy nagyon szépen tudtál belőle kigyorsítani. Igen. Tehát nem volt sok, nem volt kevés. Nem. Olyan amerikai autóhoz képest nagyon jól kezelhető.
alig fordul meg a kerék és megy. Igen. És ugye az új Mustang például ettől annyiban másabb, hogy 10 fokozatú automat és sokkal gyorsabban vált, meg ugye sokkal kisebbek a lépcsők. Jobban be tudod lőni, hogy melyik kanyarból hogy gyorsul ki. Hát egy picit úszott neki. Vicces, mert ugye, hogy most nemrég mentünk két ilyen szolid M5 meg a CLS AMG. Ahhoz képest ez egy ilyen kellemesen gyors autó az egyenesben, a 400 lóerővel. Holott máskor meg ez egy micsoda gyors autó lenne, igen. Nem azt érzed, hogy fel fogunk szállni. Ott olyan nagyon... Ott összeülős? Hát ilyen nagyon keményen rugózik már be. Jó mutat a pályán, tetszik nekem. És ehhez képest a Mazda 3 miért fog venni? Ugye? Ilyenkor szokták mondani, nézzük, hogy miért az erősebbikkel kezdjük a műsort, mert így már unalmas a másik fele. Hát. De nem, egyébként az is szerintem jó Minden lehet. autót a maga nemében kell vizsgálni, Igen. a maga közegében, jó lesz az is. Valamire. Ő kis türelmesen megy vele. Igen. És ez is ugyanolyan szépen gyors. Szépen, igen. Na, Időmérés első kör, 49,567 ezred. Teljes idő, 1 perc, 33,388 ezred. a két kör is elméletileg jobb, igen. 2 az elsőn, és 3 lett a vége. Hát 2,5 lett a vége. Tehát a második körötök már majdnem egyforma. Még megfogtad Vinyus trenzemjét is, meg ilyen 370Z slickes tuningot, meg M5 Lummát, SQ7-et, elég sok mindent még átugrottál. Igen. Azt hisztük, hogy nagyon kivárásan, nagyon türelmesen, nyugodtan mentél, úgy tűnik, hogy ez most kifizetődő volt. Tök jól lehet a gázt adagolni szerintem, és ez a kulcsa az autónak, mert kanyar bejáraton nem nagyon tudok vele gyorsan bemenni, mert elkezdi tolni az orrát, de viszont az, hogy ilyen szépen lehet adagolni, kicsit mellé tudom a hátulját csúsztatni, és ezzel így kompenzálom egy kicsit, és már is olyan szögbe jövök ki a kanyarból, ami nekem tetszik, úgyhogy ez mindenféleképpen ennek a motornak, meg ennek a hajtásláncnak az előnye, hogy tök jól adagolható, és nagyon szép egyenletes a teljesítményleadás, és ezért jól lehet vele játszani. Az biztos segít, hogy ültetve van az autó, de azért szerintem messze nem ideális a futómű beállítása. Valószínűleg most egy másik végletbe ment el az autó, mint a gyári volt, mert ahogy Jani is mondta, bármilyen úthibám, Igen. bármilyen úthibán olyan kicsit esetlenül pattog át, sehogy se jó. Úgyhogy én is próbáltam inkább más híveket választani, hogy csak ott menjek rá, ahol muszáj. Úgyhogy nem volt rossz. Az ülés tuninggal is egyetértek, amit Jani mondott, hogy ha rendesen ülnénk a kocsiba, akkor még jobban éreznénk, mert így azért második ritmusba érzed, csak először te csúszol arrébb, úgyhogy, de élményre, hát most nem mondom meg, hogy a sárga pont milyen volt 7 éve, de akkor gyorsabb. Az idő nagyon azt mutatja, hogy majdnem másfél másodperccel gyorsabbak vagytok a körön, azért az nem szép. Támogatónk a Model és Hobby, a Model Autóbázis. Támogatónk a Makma. Támogatónk a Rédei és Pál ügyvédi iroda, az építőipari projektek fedezetkezelés és ingatlan jogszakértője. Támogatónk a Data Expert. Adatokat csak tiszta forrásból. Stilvent 2000 Zrt. A magyar kerítésrendszerek és kapuk szakértője. Ugorjunk át a Mazdára, János, ez egy vadonatúj autó. Tudom, hogy nagyon sokat vár tőle a Mazda, szépen is néz ki, mit kell róla tudnunk. Hát ugye ez az új Mazda 3-as, alapvetően a szomorú hír az, hogy jelenleg még csak a 122 lóerős szívóbenzines motorra lehet kapni. Nem sokára lesz a nemzetközi bemutatója ennek az új Skyactiv X motornak, ugye, ami egy dízel és egy benzines keveréke, és az majd ugye egy nagyobb teljesítményt fog. fog. Mit kell tankolni? Benzinest lesz alapvetően, de az azt hiszem 180 mindig variálnak, hogy hány lóerős lesz, mert a Genfi anyagban még 181 volt, utána láttam 175-öt, mindegy, valami 180 környéki lesz, tehát szerintem majd az lesz az igazán ide való.
Én azt gondoltam, hogy eddig már annyiféle Mazdával mentünk, és mindig azt mondtuk, hogy a maga a sportos a vezetési élmény, meg aki ilyet tesztelt már, az mind azt mondta, hogy milyen jó vezetni, hogy akkor próbáljuk ki, hogy egy sima 120 lovas szívó itt mit tud. Meglátjuk, hova jó, ugye mennek is meg lesznek majd a saját kis vetélytársai. Mondanám, hogy az 1.6-os kupába jó, mert a teljesítmény az 1.6-oshoz illik. Nagyjából oda lenne. Igen, Hát de alapvetően oda kell raknunk kb. nem tudom, mit várhatunk tőle, de friss, ropogós, még jó gumikkal. Eszter ugye a PR-ossal Mazdának mondta, hogy jó, de ez nem a jó felszereltség, mondom, a laptány még már nem számít. Szerintem az mindegy, hogy jó szól ebben. Nem szoktuk leszólni. Igen. Pár adással ezelőtt a Csabi pont megdicsérte a Volvo-nál Volvo-ban mondtam, a hogy zenét. figyelj, Véletlenül bekapcsoltam. véletlen bekapcsoltam, és meglepően jól szólt. Nem volt rajta semmi nagy hiper-szuper márkanév, és úgy szólt, mondom, hoppá. Játszátok le, kikezdem Mazdában. De ez ritka azért. Megyek én. Jó. Szeretne melegíteni. Nem is keresek. Elmelegítőkör vagy hiszem. Ez nem megsporolhatjuk. sportgumis. Nem is nézek hozzá ellenfelet, mert nem tudok. Hogy nem tudsz, hát a lista vége. Régi Mazda 3-mal mentünk, nem? Igen, szerintem is. Elinduljak? Ha van kedved, Persze, hogy van. ráérünk még. 6-ig miénk a pálya. Na, ő sportos. 52-125 egyébként a korábbi Mazda 3-as időnk most. Az nem rossz. Az nem? Legyen. Na, hát akkor azt kell megdönteni. A 122 lóval, hát persze. Igen, hát ez amikor nem vesszük észre, hogy megy valami. A Trabant Igen. volt ilyen utoljára. Szerintem beszélgessünk közben valamiről. Beszélgessünk arról, hogyha valaki gyors autót akar, vagy 50 alattit, annak azt mondanám csak, hogy eladó egyébként a Camaro, amit itt közben tudtam meg itt breakingben. Közben ti más láttatok, engem itt megszurkáltak, hogy eladó. Gondolom megtaláljátok a megfelelő portálokon, és érdemes neki ugrani, mert hát a fiúk is azért dicsérték, és amerikai autóból egyáltalán nem rossz, sőt, nagyon jó verzió. És azért járunk jól, mert ha valaki megveszi, akkor biztos előbb lesz meg a tulajdonosnak az új autó. Hát azért vegyétek Én érzem meg. azt, hogy erről a kanyarról lecsúszott. Picit. De azt telén biztos elfér. Hát az még én is elmennék terén. Na, hagyjuk már ezzel. A kék székkel. Tényleg van az a elektromos húzós. Van, Csinálhatnánk egy olyan kört is. persze. Azt ott valahol lemerül, azt hogy jövök vissza. Biztos bír az egy 20 kilométer. Igen. Ez mi volt ez? Nem tudom. Vagy Ja, az mind, üveg dőlt el. mind a ketten már furcsa hangokat hallunk. Furcsa hangokat adunk ki magunkból. Régen hogy örültünk, ha minden újdonságot kipróbálhattunk. És most már Most egyébként meg- az új tesztautók azok már, Olyan teljesítményszinteket érünk el. hogy ez most már ezek a legkínosabb körök. Ugye, azért, és nem? még ott is rövidebb utat választja. Vagy... Persze. Na, Na halljuk. körülbelül. Ő is visszafordult, nem Időmérés élvezte. első kör 51,919 ezred. Jobb, mint a régi. 51,919 ezred. A teljes idő 1 perc 38,249 ezred. 51,9. Ez gurul? Csak Picit úgy- gurul, de majd a... Igen? Kerítés majd megfogja? Hogy sikerült egy nekem megtalálni listában a régi Mazda 3-ast 52 És ez a eggyel. nagyobb eredmény. Ez a nagyobb eredmény. Az, hogy te ezt megverted, az egy sokkal kisebb meló. 51,9, ami egyébként szerintem egy tök jó eredmény. 122 Nem. lóerőből. Nem mondj semmit. Az arcod mindent Elkényeztetett. elárul. Elkényeztetett, sok száz lóerős srác Igen. vagy, mégis halljunk valamit. Az egyensúly jó. Tehát a futóműve tetszik. Azt kell, hogy mondja. A motorra nem tudok beszélni, nem találtam. De a Piros autó. Fantastic! Congratulations! Az mennyit ment? Hát az, szerintem az az Figyelj, 52. a futóműve meg az autó balansza nagyon jó. Az tényleg tök játékos, hát elejében a motorháztető alá kéne valamit rakni. Ugye van hozzá 1.8-as dízel is,
csak az annyira, hogy ez a dízelhiszti meg stb. Minden, hogy már Magyarországra csak rendelésre hoznak. Ez nevetséges egyébként, már és pedig az is egy új motor. Teljesen nevetséges, tehát nem adnak el belőle. Azért, mert dilettánsok elkezdték ezt a dízelhisztit. Az valószínűleg azért jobbat menne itt a nyomatékosabb. Úgyhogy, de oké, vonatkoztassunk el, persze átlagembernek lehet, hogy 122 lóerő is elég. Hozzátéve, hogy szerintem egy előzéshez, egy vészhelyzet megoldásához nem baj, ha van erőtartalék. De ez se nyomatékban, se semmiben nem tartott, hogy bármilyen tartalékról beszélhessünk. A futóműve viszont tök jó, tehát bárhova, bármennyivel be lehet ezzel az autóval menni. A fék az valószínűleg jó, de nagyon nem kell használni, úgyhogy valószínűleg jó, de nem tudom. Érdemben nem tudok róla nyilatkozni. Egy másodperccel gyorsabb, mint a piros autó apuka, úgyhogy tessék menni. Ó, hát akkor valami új pirosot találjál. Majd keresek neked új pirosat. Ilyen későn soha nem fékeztem szerintem még a sikánnál, és itt is csak úgy meglépett. Sportgombot benyomtad? Nem. Már nincs. Ja, anyád. Ezt a szemét. Jó néz ez ki. Nem ebbe a színbe választanám, de... Hát nem. Hanem színbe. Hanem színbe, igen. Legalább egy Mazda pirosat. Legalább egy Mazda pirosat. Úgyhogy még nem ezzel a motorral. De nem tudom, tehát miért nem lehetett dízeleket behozni, bocsánat. Tehát azért, mert most néhányan kitalálták, hogy úristen, ez környezetszennyező, ami egyébként marhára nem igaz, de... Vagy azért, mert a Volkswagen belecsalt. Meg utána mindenki. Meg aztán kiderült, hogy sokan. De ez csak azért, mert irreálisak az előírás. Így van, és csak nálunk Európában. Ez azért fel tud bosszantani egy picit, és akkor utána beleraknak egy ilyet, ami meggyőződésem, hogy néhány generációval ezelőtti sima 1.6 szívó vidámabb motor volt, mint ez. Igen. Hát ezzel, hogy teljesítse ezeket a normákat, ezek már olyan szinten le vannak folytva, hogy... Kipufogó gázból szívja a levegőt szinte. Konkrétan, igen. Nagyon jól mozog a futóművileg, tényleg. Futómű, nem balansz, az kitűnő. Az tényleg kitűnő. És ugyan nincsenek rajta nagy kerekek, de pont elég. Aha. Tehát nem is kell rá szélesebb, mert az autó nem nehéz, az autó könnyeden átugrik mindenen. Itt átmegyünk padlógázzal, és még egy jó darabig. A végén egy kis ízelítőt adunk a fékből, és elfordul. De ez persze azért is van, nem csak azért, mert lassú egyenesben, azért is, mert kanyarban viszont elég gyors. Úgyhogy egy jó motorral szerintem ez a kategóriában az egyik legjobb, vagy a leginkább vezethető autó lenne. Most nem a hot hatchről beszélek, hanem az ilyen átlagos autókról. A hot hatch ugye a Mazdának már nagyon rég nincs. Igen. Sajnos. Pedig alapnak ez azt hiszem fantasztikus lenne. Na halljuk. Időmérés első kör 52,231 ezred. 52,231-es ezred. Teljes idő 1 perc 38,896 ezred. Az első körön 3, aztán meg 6. Igen, Aha. tehát mind a kétszer 3 tized. Igen. Mind a két körön 3 tizedet kaptál, így 3 és 6 tizeddel végeztél a második helyen, de nálad is azt láttuk, hogy futóművileg tökéletes. Csönd van, nyugalom, nem történik semmi. Hát én ilyen rallycrossosabban megyek, és elcsúszkálom a... Legalább valami élmény legyen. Ja, igen. Próbáltam hajigálni a hátulját, de nehezen ment. Úgyhogy alapvetően tök jó. Tényleg úgy, igazából úgy nézed, hogy mozog a mutató, tehát nő a fordulatszám. Tehát de valami van. Valami van, de hogy igazából Mozog a mutató. 4 vagy 6 ezernél is elválthatod, mert úgyse történik semmi. Itt a második körben nem tudtam visszarakni a kettest a sikánnál, úgyhogy ott a következő kanyarig úgy gurgogattam és kerestem a kettest. Pedig a váltóérzés Jó, elég jó. azért volt furcsa, hogy nem ment vissza, és inkább akkor nem erőltettem, és akkor megint 3-as, vissza 2-es, és úgy már ment. Úgyhogy tényleg ilyen furcsa egyveleg ez, mert hogy nem történik semmi, de amúgy meg egy tök jó futómű lenne ahhoz, hogy esetleg egy erősebb motorral ez egy jó kocsi legyen. Vagy nagyon jó kocsi legyen, így is a köridő azért nem rossz. Így van, hát ez a köridő az... Köridőben egy jelentősen erősebb autókat is Maga elkap, utasít, tehát ha most csak az időeredmény alapján értékelünk, akkor nagyon jó. Nagyon jó, igen. A csalódottságunk mindössze abból fakad, hogy lehet menni sokkal jobb. Lehet menni sokkal jobb.
Annó a legelső lap timing forgatás is egy ilyen Camaróval volt, mondjuk akkor még nem tuningoltal. Most ez a modell igazán meglepett bennünket, mert ettől az átalakítás szettől tényleg jobbá vált. Mindkét kört Csabi nyerte, de mindkettőt más miatt. Az első kanyarokban minden bizonnyal a melegebb gumi miatt már rögtön szerez egy kis előnyt, és 2,983 ezred alatt el is éri a 60-as sebességet, azonban a nagy különbség a hátsó egyenes közepén alakul ki, ahol Jani alatt valamiért felvált egyet az automata. Ezután a sikánt kicsit elrontja Jánosunk, és hiába gyorsabb az utolsó kanyarokban, végül kikap az első körön 2 tizeddel. A második kör elején Jani áll jobban, de a sikánon óvatosabban megy át, még akkor is, hogyha ővé a maximális sebességünk 121,8 km/órával, és mégis 3 tizedet veszt. Az utolsó kanyarokban megint János a gyorsabb, de csak 8 századot tud visszahozni ebben a körben. Összességében a Camaro nagyon jól teljesített a tulajdonos nagy megelégedésére. A Mazda 3-tól nem vártunk sokat, és az egyenesben bizony elég lassan is ment a kocsi. Az összidő azonban mégsem annyira gáz, ugyanis egészen jó tapadást tudott a kanyarokban. A két srác közül ezúttal Csabi érzett rá jobban az egész autóra, Jani mindenhol egy kicsit óvatosabb volt, még magához képest is sokkal lassabban ment a sikánban és a visszafordítókban. Így viszont esélye nem volt Csabi ellen. Csak a második körben a sikánban kapott majdnem 5 tizedet, így nem lehet versenyt nyerni. Csabi 108,91 km/órával érte el a maximális sebességünket, a gyorsulási értéket pedig inkább nem is mondom. Reméljük János a jövő hétre összeszedi magát. Ha még nem tetted meg, most azonnal iratkozz fel a csatornánkra. Nyomd meg hozzá a kis csengőt, és így nem maradsz le a lap timing adásokról sem.